Nem tudom, de Momo az amúgy tud repülni, vagy mi? Ott lebegett ott nekem. Nem én. Ez. Hát itt semmi. Képtelen. Ne, segítség! Na, szerintem ott még megnézem. Biztos lesz. Szerintetek itt lesz, srácok? Nem, ott van Momo. Nem, srácok. Megy. Mi? Dehogy is. Majd utána. Hát nem tudom. Mindegy. Megy. Na, sziasztok, srácok! Várjátok, legyek húzom a hangerőt. Itt vagyunk a következő videóban, a Gamer kalandoknál, és ebben a videóban játszani fogunk egy újabb játékkal, és hát az előző videóban nem bírom jól beállítani itt a csókot. És hát az előző videóban játszottunk egy momós horror játékkal, ahol ki kell szabadulni, és hát nem sikerült nekünk kiszabadulni, de a végét azért megnéztük a videót, néztünk róla egy videót a végéről, hogy fejeződik be, és hát megláttuk, és érdekes volt, hát igen, de ugye mondtam, hogy több része is van, és hát nem írtátok meg a videó alá, hogy folytassuk. Jaj, visszajöttem. Beállítottam valamit a kameránál. Végre, így most már jó lesz. Így beállítottam, és így jó lesz. Na, szóval játszottam momós játékkal, és azt kértem tőletek, hogy írjátok meg kommentben, hogyha tetszik, és legyen belőle a következő rész. Nem írtatok semmit, de ennek ellenére ebben a videóban, ki fogom próbálni veletek a következő részét, és rájöttem, hogy ezen kívül még van 2 rész, tehát van a következő rész, amit ma fogunk kipróbálni, elárultam, és azután még van 2 rész a monóból, van az utáni rész, és van ugye az utolsó rész.
Ha tetszenek ez a momos kis sorozat, akkor tényleg kérem, hogy írjátok meg a csatornán, a videó alá, akkor mentek be, hogy tetszik, és hogy folytassuk, vagy nem. Nem tudom, így nem tudjuk Dáviddal, hogy ilyen fajta videót készítünk. Most ugye a napokban azért nem tudtunk videózni, Dávid még nem volt velünk, most nem tudunk videózni vele, és én pedig még beteg is voltam. Szóval ezért, de máskor ennek ellenére is fogok videózni. Most is egy picit folyik az orrom, meg stb. De ennek ellenére videózok, hogy legyen tartalom a csatornán. Szóval, ja, mindjárt kezdünk. Ma hamarabb fogunk kezdeni, és hát mit is mondjak, nem tudom, hogy mi fog következni, ezt meg is állítom itten, a videót, ezt megállt a YouTube-on, és nem is tudom mi lesz már itt a játékban. Az előző játékban sem tudtam, hogy mi fog történni, vagy mi, vagy hogy. Nem tudom, hogy jobb lesz, vagy rosszabb. Ennek a játéknak is, és az előző részének is olyan közepes, félig jó, félig nem volt az értékelése, voltak jó értékelések, voltak rosszak, úgyhogy nem tudom, mire számít csak. Szóval, hát majd kipróbáljuk együtt. Jó, akkor nem is húzom tovább az időt, most ma mondtam, hamarabb fogunk kezdeni, úgyhogy találkozunk a játékba, de ciao. Mondom, várjál. Mondom, ciao. Na, srácok, srácikák, itt is vagyunk. És most léptem be a játékba. Azt, hogy hány éves vagy? 13, az jó lesz mostan. Nyomja a képernyőre a kezdéshez, hogy tovább tud menni. És már kezdődik a játék, akkor én szerintem kikapcsolom a képernyőt. Így, és akkor megint így fogjuk tolni a gémet. Nem, ami van. Jaj, ezt képelte, volt egy reklám. És akkor itt vagyunk, hát mi ez? Ez egy pincé? Ez egy pincének tűnik. Egy picit lejjebb húzom a hangot. Lehet, hogy ti jól halljátok. Én nem annyira hallom, de most nem az lesz a lényege, hanem engem halljátok. Mi ez? Belefolyok a hordóba? Ez most komoly? Na mindegy, és mi van itt? Van ezek fiókok kérlek szépen. Na mindegy. Szóval, ja. Hát kinézetre jó is, meg nem is. Szóval az értékelést megértem. A második rész. Szóval többet várok el tőle. De nem tudom, hogy kerültünk egy kicseszett pincébe. Szóval elmenekültünk Momótól a rendőrséggel, most meg hogy kerültünk egy ilyen pincébe? Megint elrabolt minket? Na mindegy. Mi ez a hang? Srácok, én félek. És se zseblámpa, se pisztoly, semmi, de mondjuk megszoktam az előző részből, hogy voltak ezek, de most már nem szükséges, mert valami van lámpa, csak pislog. Azt, hogy van itt egy sötét ajtó. De félek. Egy alagút, egy folyosó. Jaj, ne, áttettük az ajtó, és ott volt Momo. Momo? Az egy szellem? Vagy mi van? Megölték a rendőrök, és szellem lett? Nem tudom, de ott lebegett Momo, érted? Lebegett a levegőben. Ez igen. A technológia. Vagy hogy mondjam ezt? Ó, mi van itt? Ettől bújni... Jaj, ne, hát akkor itt bajok lesznek. Az előző részben nem lehetett sehol elbújni. Mi a dolgom? Én nem tudom. Nem tudom, mi a dolgom. Srácok, lehet, hogy már itt van Momo, és el akar kapni? Nem tudom, de Momónak nincs lába itten. Nem tudom, hogy miért. Tehát a csirke lába az nincs itt. Mi?
Ja, értem már, most látom, hogy aki meg tudjátok nézni, hogy a jobban értsétek, meg is mutatom. Szóval itt van mellettem a jobb felső sarokban egy olyan lapik, vagy nem tudom, ilyen levelek, képek és kis papírok, és össze kell belőle gyűjtenem 7-et, és felszedtem 1-et. Szóval 7-et kell én összeszednem belőlük, arra felé nagyon ijesztő. Vissza tudok menni? Vissza tudtam menni. Nem, akkor itt is kell kapnunk mi. Itt volt papír valahol? Ez itt a kérdés. Van papír valahol? Ugye erre még nincs, ez csak bekezdődött. Vagy lehet, hogy van, csak vak vagyok. Na mindegy, menjünk tovább. Ne, reklám. Itt vagyok, csak reklám volt már megint. Hát akkor remélem nem lesz nehéz dolgunk ennek érdekében. Azt elfelejtettem, hogy el lehet bújni. Nem lesz nehéz dolgunk. Mert itt sötétség van. És ez itt mi? Itt el van törve valami? Én nem merek ide. Itt nincs semmi. Azt hittem, hogy ilyen üvegszilánkok vannak, és ide lépek, akkor megszólal, és ide hívom Momót. Vele nem, de nem. Jó, srácok, mindenhol figyeljük. Mi a fű? A kövön fű, ez igen. Ezt a technológiát. Ja, jelzi a kis csillag, akkor jó. Menjünk erre a világossághoz. Azt, mennyi minden van ott. Látom, lesz papír is. Itt van ilyen elbújós tudsz. Közben... Mi ez a hang? Közben nézem, hogy nem jön Momó sehol se. Nehogy a végén jumpscare-t kapjunk. De hát erre még nem voltunk. Erre hiába is megyek, mert nem kapok átjártat, hanem a túlsó felén, tehát itt fogunk mi menni. Azt, hogy sötétség van. Itt sötétség van. Mi világít? De ezt mondja meg nekem valaki. Mindegy. Ez nem világít, az biztos. De ijesztő sátrak. Csak én a játéktól magától nem félek. Én attól félek, hogy bedob egy jumpscare-t. Hogy Momó jön, mert nem nézek hát, és hátba támad, azt meg így elkap, be jumpscare-et. Én nem szeretnék olyat. Ok. Az mi? Oké, mindegy. Na, szerintem itt mehetünk. Azt a minden, mekkora hely! Mekkora hely, hó! Azt a mindenit. Srácok, ez óriás. Arra is van út, meg arra is. Na ez azért szerintem jobb. Mert azt szeretem, hogyha rejtélyesebb a játék, és nehéz. Tehát ha nehéz, akkor jó. De meg kell oldani a rejtvényt, vagy meg kell oldani a dolgot. Hogy mit kell csinálni. Te kell rájöjjél. Vagy lehet segít a játék. Ó, itt van egy darab. De nem bírom felszedni. Felszedtem. Ajaj, félek. Itt van egy, ott is van egy. Szóval te kell rájöjjél, mit csinál. Jó, segít egy picit a játék, de azért te kell inkább megold, hogy te kell rájöjjél, hogy mit kell csinálni. Az ilyen a játékokat szeretem. És ami nehézebb. Itt nem lehet átmenni. De kár. Mindegy. Hát ez már sokkal nagyobb pályának tűnik, mint az előző. Ja, az előzőben a házon kívül sok messzire is lehetett járkálni, de akkor is, ha itt nem lehet messzire járkálni, akkor is ez jó. Tehát nagy a hely. Ó, papír. Ne, segítség! Ja, azt a szent Isten. Ez csak egy ilyen kicsi jumpscare. Leotodott a villan, és beadtak Momóról egy képet, amint a haja kocos volt, borzos volt.
És én már azt hittem, hogy leotodik a villan, amikor megfordulok, vagy valami a hátamban lesz, és így bejumpscare-el engem, vagy jön utána, és el kell futnom. Szóval ezért ijedtem meg. Másképp nem nagyon ijedtem meg. A jumpscare-től magától nem. Oké, és akkor már csak egy fog kell lenni. Már csak egy kell, mert 7 kell összesen. Aztán ez szerintetek itt lesz? Nem, ott van Momo. Ja, nem lebek. Hülye vagyok. Ez lassú. Lassú, segítség. Én nem vagyom, hogy elkapjon. Itt még van. 7/7. És itt? Hopp, egy kulcs. Ne, segítség, meghalok. Akkor nem halok meg egyből? Nem halok meg egyből. Ez jó. Ez egy piros pont. Nem halok meg egyből. Ez azért jó, mert nem kell újra kezdenem az egészet, mint az előző játékban. Szóval Momo az utána jött és megkarmolt. De lassabb is, mint az előző játékban részben. Csak hát itt pucér. Az előző részben volt rajta valami, de pucér itt. Nem, Temu. Hogy került onnan? Na mindegy. Hogy került onnan ide? Menj ide be. Mi van? Segítség! Ott vannak a többi részek. Várjál már! Nem mondd, hogy ennyi volt a játék. Nem mondd, hogy ennyi volt a játék. Ennyi volt a játék? Most konkrétan? Ne szórakozz velem. Ilyen rövid volt. Akkor most tudjátok mit? Megpróbálom speedrunba kivinni. Eddig csak csillezgettem, és mentem oda, nézelődtem, hogy mi hol van, de nem, most speedrunba megpróbálom kivinni, ha már ilyen rövid volt a játék és könnyű, akkor minek minek spóroljunk az idővel? Van időnk. És megint a Temus reklám. Na, itt vagyunk. Várjál. Akkor menjünk, speedrun, tudjuk, hogy mit kell csinálni. 7 levelet össze kell gyűjteni, és ott van Momo, kérlek szépen. Azt a mindent varázstrükk. Na, és gyere gyorsan. Gyere, 1 levél. De ez könnyű. Add ide. 2 levél. Itt nincs. Jó, akkor tenni. Menjünk tovább. Menjünk erre. Így. Kinyissuk a fiókot, elveszünk. Ezt lehet beadni egy jumpscare-t, nagyon szép vagy Momo. Igazából nagyon ronda vagy. Körülnézünk, mert soha nem látunk levelet, és ez gond. Jó. Menjünk tovább. Nagyon jó. Menjünk. Itt nem lehet kimenni. Menjünk. És még mindig megyünk. Kinyissuk. Itt egy levél. Már csak 3 kell. Erre is. Már csak 1 kell. Ide jövünk. Itt is vagyunk, túljöttünk. Itt van Momo. Itt is van egy 6/6. Az előbb 7-et kellett összegyűjtsünk. Nem tudom, hogy. És itt egy kulcs. Kérbe semmi. Átmegyek a túlsó oldalra. Na de azért
A kedvéért, hogy mondjam, kedved. Na mindegy, nézzük meg a jumpscare-jét. Egyet karmoljon belém a kedvéért. Gyere, ölj meg! Nem volt jumpscare. Na srácok, hát nem tudtuk kivinni, bár egyszer kivittük. Speedrunban már nem ment. Be is kapcsolom a kamerát. Így. Speedrunban nem ment, de anélkül kivittük. Hát rövidebb volt, mint amire számítottam. Sokkal hosszabbra számítottam, sokkal hosszabb lesz az a játék. Már nem lett hosszabb, de azért izgalmas volt. Itt az előző részben sokkal több dolgunk volt, mint például felkapcsolni a generátort, keresni egy fekete kulcsot, becsukni minden ablakot és ajtót, utána elvenni a backpacket, utána elvenni egy kést, amit szükséged lehetett rá, megdobhattad vele Momót, utána még elvenni egy aranykulcsot, kimenni a kamrához, kinyitni, megmenekülni Momótól, elvenni egy baltát, és abba is megvétetted magad, és aztán eljött itt a rendőrség. Itt csak ilyen kis papírokat kellett összegyűjteni, a hely az nagy volt, igaz, és hát könnyű volt. Több esélyünk is volt, mert Momo, vagy 2 esélyünk van összesen ebben a játékban túlélni, mivel Momo az egyszer megkarmol csak, és a második karmolásnál már meghalsz, szóval az előző részben csak egyszer kellett megkarmoljon és meghaltál, itt 2 karmolásnál halsz meg, de akkor is izgalmas volt, ott, itt, mellettem látható a további 2 rész, az ezutáni rész, és az utolsó rész, ezeket is ki fogjuk próbálni, és írjátok meg, hogyha tetszett, lájkoljátok a videót, és iratkozzatok fel a csatornára, következő videóban találkozunk, sziasztok!